Ami... Megy el, kocsiba jut. Laci, kajak át. Mindenki szétbolni, tisztász. Jó, a Germin behúzott egyet. Jaj. Várjál, föl kell ülni. János. Kohol gyűjtene. A gecibe estünk. Nem belős megönni. What the fuck? Hát egy könnyebbet kérdezzé. Jó, van majd bökök. Mehetünk. Az mi? Na, Geci! Szia, Jani. Nem Nem beszél? Van Lucy. Kéne valami fegyver. Van benne Lucy. Bökni kell, nem mert. Shotgun is van benne. Szóljatok, hagyjatok már, Mondottam ki, nekem lőszem. én bökni akarok. Nem ki akartam bökni, bassz. I got supplies. Szó. Ez véged van. Nézd meg, suli bazd meg, megint ott a kör közepe majdnem. Ez egy új taktik amúgy? Vagy ez most mi volt? Én nem tudom, hova akarunk menni. Lefelé a körbe, hogy én a másik hajóban. Gondolom én. Várjál, bolond. Nem bírom bevenni a fanyart. Imádkozom, hogy nincsenek felripülve. Hopp, az kell nekünk. Nézd csak oda, az nekünk való. Jó, János, jössz velünk? Azért egy kicsit biztonságosabb helyzet. Okay. van légpárnál. Jaj, de megúszom, gec. Ezt még nem vezettem amúgy. Jaj, de mensz. Sokára lővisztől. Fin! Nagyon megyünk jönni, bazd. Nagyon. Hova menjünk? Valamit előjél. Ezzel már azt oda megyünk, ahol akarunk. Van két. De megyünk egy. Nem kell repülni pedig. Már átfordultam a célegyenesre. Onnan. A jobbra lefordultuk. Besuliba? Dur. Balra van. Balra vannak. Watch out. Várjál, bolond. Kiszállok. Várjál. Go. Nem, menjünk be suliba. Cuki nincsen. Ha meg vannak, akkor... Nem kell egy családra senki amúgy. Na itt azért már nem fog Hűha, várjál, mert itt a hegyen megállunk. Marked a location. De menjek, benézzek. Okay.
kezdeni, mi nem Nem hallok senkit amúgy. Nincs senki. Van itt jó, az is még Surinál. Engem itt kiraktam egy házban. Csináltak igen. Ezt jobban szeretem. Figyelj, végül is suliba jöttünk. Meghallották a fiúk az előbb, hogy csobog a víz, tudod. Ez kilométerekről meg lehet hallani ezt a szart. Már lőtték is egyből, azt hitték, hogy menők lesznek. Vagy felrobbantják. Hát fél HP-ra lőtt. Ott van, ez az. Nem találták el elég jó. Eddig ez nagyon sima döntő, fi. Mit szólsz Nem hozzá, mondom. Krisztián? Most se jutom. Mi van? Nincsen Ezt scope, mutatja a az a sima. tutoriálokat, geci, ez megöl amúgy. Mi? Mutassál semmit. Nálatok sincsen scope, hát. De van. Valami nem is kell. De nincsen. Olyat Jelen nem pillanatban. nincsen semmi. Kettőt kérdez bátyja, meg könnyebbet. Marked a vehicle. Jó. Sok mindent nem hagyott itt a kollega. Hát semmim sincsen, egy karagámban ezt is. Megtöltöm a masinámat, azt megyek tovább. Még azért körbenézek. Nem találsz semmit, csak mondom. Ahogy te már itt végigszlattál. Az a üres. Fasza. 4x sincs nálatok, Boros, vagy valami? 6x van most már nálam. És ez kell? Na. De válaszok, Akkor 3 vagy minire 6 kell valami. Hát minire kell. 6-os. I got supplies. Ja, lecserélted a járművedet? Nem tetszik. Az jobban szeretem. Awesome. Hogy már legalább a 5 meccsből egybe üljek majd autóban, mivel akarok. Étede. Már nem is lootolok. Jánosom összeszopta itt az utcot. Itt a 8x. Hello. Van már betebutta, geci. Jánosunk miért nem kommunikál? Rosszul Mi a helyzet, van. Jani? Fész? Hol menjünk innen? Menjünk át a squad ház fele, vagy? Maradj. Ha? Megint más helyzet. Mögöttem lőnek. Lőnek. Fönt Merre? legyen azoknál. Watch out. Jú, egy kis outplay. Adjatok egy szkópot. Le 8x-en valaki. Ott is lészer kéne. I got supplies. És az volt mindenhol, hát.
Ez János. Ó, de jó vagy. Mehetünk. Awesome. Hol vagyunk? Hát suliba vagy hova? De hogy megkukkantom, hogy mi a szituáció. Kilövöldözik Micsoda? merre felé, érted? Messi mivel játszol? Mindig van megszállás. Elmondod az óraért. 8x van. 8x van a mini. Isten, akadtam egy hatos, nem tudom, mit kezdett vele. Fent ül a kilátóba a csávó. Egy szóló. Szí. A Átbagolt. szí. Kékelhetne is. Jani, menjél csak el. Watch out! Van kocsi, nem? Watch out! Autózzál. Nem fog ellőni. Csak így Watch guruljon out! előle. Na szóljatok már előtte pötyizek egyet. Mert Menjek? hadd szól. Bejött. Egy golyót se. El is ment. Érte izéből, ja. Megért. Hát pusszi. Sulban nem volt QB-zni helyett, valami Skarel, vagy AUG, vagy bármi. Semmi bátya. És ugye egy nagy ótparcol. Hát. Pompi az volt itt, azt tudom. Akár Vertikális volt. mennyi van itt. 3x is volt. Hol volt 3x? A sarokba. Hol? Vagy Itt jössz van, a akkor gyere felső, csak. nem csodáltam. Aha, az nagy. Na, honnan szép öcsém, még egyszer? Engem két oldalból lőnek. Na, még egyszer, gyere na. Van, nem egy lő, bazd meg, hanem több. Onnan skubizol rám? Nem fogom tudni behozni az Sétál. oldalmat, na mindegy. Watch out! Jó, mennünk kell. Nézd meg, lövöldöznek, geci. Nem. Te gázok vagytok, fiúk. Na, megindultak. Hova? Hát oldalra? Ó, bátyázok, Az nagyon a gomba, megindultak. a gomba az nem játék. Tudod, ahol szoktunk menni? Na Boros, meg leszel a kocsidra? Megám. Mindegy. Merre megyünk? Hát én még... Ott vannak. És hogyha megkerüljük ezt Lakháznál. ne át... Ott fel. Van jó, kőgázt majd, mert Itt kell egy átcsalózni. nem szólok hol a kőgázt. Aj, de mensz. Elfizélj előre. Döglök én ott, ne féljetek semmitől. Benézem az utat. Tetszik a hely nekünk. Muszáj megkerülni, Megy meg majd. ide, az nem jó. Várjál, mert megy itt egy ilyen szardarab. Várjál, arra De mennek? egy légpárnál. Lehet a híd jó lesz, mert arról felül érkeztek. Majd mindjárt kiderül. A rendület meg volt keresztbe is minden. autóznak. Előttünk mennek. Húzd a balra egyből. Hol megyünk? Help! Jó, Hallod is meg? elhúztam. A kurva Kapaszd anyádat! meg.
Az a kocsim meg repül, bazd meg. Enyém is repül a levesbe. Mi ez a gomba, vagy mit játszunk? Marked a location. Hátsó kerék gatya. Tánó. Beülök a gombába. Meg leszel? Már csak nem tudja behozni azért. Elkaparjalak. Be tudod? Szerintem nem, mert ma kilövik. Gyere már, jön egy kupé. Bazd. Én nem játszok vele, te kurva kupé. Marked a vehicle. Amikor nem megy feléd, akkor te jó lesz. Én nem én tudod mit játszok, mint cigányok ülünk. Híd alatt. Engem nem érdekel, egy cigány. Kiszóltak rozogó. Nem kötőz. Nem botodnak fognak kiszúrni. De ez már lehet idejét fölapult, hogy Előttem a dropnál van. tovább ment. Másszál föl, egy szíves szép csík. Szép. Valaki a dropot kilútolt, vagy mi? Nem, Watch itt out! előttem Nem csak voltak. mászkált előbb valaki. Kőné van. Fölöttem, Bogi. Megy át a hídon valaki. Átjött. Kőnél lent a parton van a kőnél. Watch out! Nokkos a Bogi. Watch out! Itt van Watch valahol. out! Hol van? Watch out! Most egy kilógja a kerekedet. Watch out! Nem Marked a itt fent vehicle. voltad? De, jön még egy Bogi. Én mész be arra, bassz meg, buzi vagy? Nem tudom, hogy a kereked azért kilépte. Jön egy Dacia. Hídon. Hidon? Antisinott az Be összes. el fogja húzni. Miért is döglenél meg? Azt már föl? Fölötted jönnek a vannak. Magikkal. Azt ki tudom lootolni Marked a szerinted? location. Watch out! Bármit csináltok, én el leszek a hídon. Jelöltem, hogy hol vagyok. Ahol partra, ahol voltatok. Mennyi lőszered van, Csubi 5-ös? A mákodon a rajt is szép oldal a hídhoz. Tudsz adni egy 50-est? Mögöttünk jönnek át a másik Watch kis out! hidon. Az szép. Nem szép. Marked a Meg is vehicle. kapott. Watch out! Megkaphatnád azt a kilót. Ez mindig nem engedte el ezt az oldalt, geci. Manyádba. Nem. Meg is kaptam. A bátyjának futni kell. Sajnos nem úgy Watch működik a out! szisztéma, hogy képzeltem. Lent. Watch out! Szerintem problém. Szép. Azt ki kéne lootolni. Mert nincsen ötös amúgy. Senkinek sincs. Nekem sincs. Ott viszont Vegyelek fel? Tehát, én meg Marked a vagyok. vehicle. Azt, hogy körbe hogy jutok be, azt nem Watch tudom, valahol out! oda kéne bemenjek. Marked a Hol dobja vehicle. ki? füstöl nagyon Ne amúgy. hozzám, Marked a gyertek. location. Pont viszont vannak max 30 dobókat lőni.
Elütötte. Figyelj, mögötted Boros, szerintem fekszik van ahol. Nagyon közel lőtt amúgy. Én megpróbálom megfogni. Nem fogom megfogni. Az olyan Szép. szép. Awesome. Mennyi lehet még a véri fölött, nem látjátok amúgy? 1-2. Most fog beülni autóba is menni. Most ült be a kocsi. Help! Help! Rohadnál meg, te faszú. Faszú pók amúgy ember, egytől egyig. Mi sejle. Regel innen a csak. Tőle. Jönni fogjuk. Hogy ülj be jön. Lát, csak mondom. Miben nem halt meg amúgy, Peci? Szép lett. De utálom az ilyen faszopó playeket, geci, mint ezek játszanak ember.